már a puszinak nagy lett az arca. Ki vagy te esmi, de mire vered magad? De producerek által alkotott szardarab. Nekem te picikén nem leszel nagy falat. Ki foglak csinálni, te bűnös kis faszkalat. Súly már az meg el a dobhártyám, szétszakad a rap szakma. Vágja, hogy egy dobos kis kurva van. Nemrég még azt nyomtad, a csajom élve zajtad. Most arra pegyűvé vált a kis markad. Kérlek ne zavarj össze, mert nagyon megbaszlak. De amilyen kücsök vagy örülsz a fasznak. Te is tudod, öcsém, nem lennél sehol. Ha téged a pixel annó velem van, az iszka is megmondta egy nulla, vagy bazd meg a sikerért egy pára, megbaszták a senket. Menjél vissza, hülye gyerek, ne játszad a celebet, mert lerugom a nyakadról a csinos kis fejedet. Csodálkozol azon, hogy a napi szaron fent vagy. Ott van a helyed, mert egy kurva nagy szar vagy. Hidd el nekem, hogy a félország után, a második te vagy a gyurcsány után. Egy normális nő nem feküdne le veled, mert úgy nézel ki, mint egy 10 éves kis gyerek. Készülj a harcra, most megkapod arcba. Figyeld már, a puszinak nagy lett az arca. Ki vagy te esmi, de mire vered magad? De producerek által